Mitől függetlenek a bírók? Nincsen szabadság, ha a bírói hatalom nincsen elválasztva a törvényhozó, valamint a végrehajtó hatalomtól. A történelem során az önkényuralom megakadályozására találták ki, hogy szétválasszák a hatalmi ágakat. A törvényhozó hatalmat, a végrehajtó hatalmat és az igazságszolgáltatást. A bíróság nem mondhatja meg a parlamentnek, hogy milyen törvényeket hozzon, és a parlament vagy a kormány sem mondhatja meg a bíróságnak, hogy milyen ítéletek szülessenek. A bírói függetlenség azt jelenti, hogy a bíró a döntését a törvényeknek, a tényeknek és a saját lelkiismeretének megfelelően hozza meg. Tehát nem fordulhat elő, hogy a bíróság elnöke vagy egy miniszter telefonon megmondja, hogy kit csukjanak börtönbe, hogy a bírót kirúgják, ha az ítélete nem tetszik a politikusoknak vagy a sajtónak, hogy az a bíró keressen több pénzt, aki a gazdagoknak kedvező döntést hoz. Ha a bíró nem független, az ítéletei sem lehetnek igazságosak és pártatlanok.